A Szabolcs-Szatmár Bereg megyei kormányhivatal felhívja a gazdálkodók figyelmét, hogy ne mulasszák el a parlagfű elleni védekezési kötelezettségüket, és ne halasszák későre a használatukban lévő területek művelését. A betakarítást követően a kalászos tarlókon a gyomok, köztük a parlagfű nagymértékű, gyors fejlődése várható a csapadékos időjárás miatt. A közérdekű védekezés elrendelésének és az ezzel járó szankciók elkerülésének legjobb módja a tarlóhántás megfelelő minőségben történő elvégzése. Belterületeken az illetékes jegyzők kezdeményezhetnek eljárást, és rendelhetnek el kényszerkaszálást, amennyiben erre szükség van. A parlagfűvel fertőzött földterületek felderítése folyamatosan zajlik szerte a megyében. A Szabolcs-Szatmár Bereg megyei kormányhivatal felhívja a gazdálkodók figyelmét, hogy hamarosan megkezdődik a légi felderítés is, amikor drónokat, valamint augusztus hónapban helikoptert is bevetnek a szakemberek. A felderítés során a földhivatali mezőgazdász vagy az önkormányzat jegyzője a parlagfüves területeket beméri, jegyzőkönyvezi, lefotózza. Ezek a dokumentumok a későbbi eljárás lefolytatásához szükségesek. A felvételezés során a nem művelt, ugaroltatott parlagfüves területeket is rögzítik. A nem megfelelően gyomírtott kukorica, napraforgó, dinnye, burgonya táblákban található foltokat, táblaszéleket is jegyzőkönyvezik. A törvény alapján a gazdálkodó kötelessége az ilyen fertőzött részeken az egészségkárosító allergén parlagfű kiírtása. Az eljárás megindítását követően jogszabálysértés esetén a parlagfűves terület nagyságától függően 15 ezertől 5 millió forintig terjedő növényvédelmi bírságot lehet kirólni, valamint az eljárás költségeinek megtérítéséről is rendelkezni kell, melyeket a földhasználónak vagy tulajdonosnak kell megfizetnie. A parlagfű mentesítés mindannyiunk közös ügye, a cél nem a bírságolás, hanem a parlagfűves területek felszámolása.